Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel azzal a személlyel, aki valaha a szívetekben volt, vagy még mindig ott van, vagy egyszerűen csak tudni szeretnétek azt, hogy mi van vele. És kezdjük is el, megkérdezzük azt, hogy most mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről, a jelenlegi állapotáról, hogy van, mit gondol, mit csinál, milyen körülmények vannak nála. Úgyhogy ez a kérdés most. Úgy látom, hogy egy találkozással kapcsolatosan vannak neki olyan problémái, hogy nincs ez a találkozás, vagy nagyon kevés a találkozás, és ő enélkül olyan nagyon árva, üres, végtelen hiányérzetet érez, hogy nincsen ez a találkozás, és bizony ez a jelenlegi érzéseiben, ami előjön, ez a hiányérzet, ez viszont a mélyebb érzésekhez való viszonyát is nagyon megváltoztatja. Lehetséges az, hogy ez a távolság, ami valakivel kapcsolatosan érez, az előhozza belőle azokat az érzéseket, amelyeket ő korábban elfelejtett, vagy már régen nem érzett, vagy esetleg arról is lehet szó, hogy sosem érzett még ilyet, és ezt jelenti ez a hatalmas érzésekben végbe menő változás, amit most itt mutatnak. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg a kevés pénzről, mi ez, amit most tudhatunk erről. Mit tudhatunk meg erről a kevés pénzről? Egy múltbeli személyre gondol, amikor itt a találkozásra, tehát egy múltbeli személlyel való találkozás az, ami a fejében jár, amit ő most hiányol, és akkor most itt még a látogatásra is kérek, hogy úgy látom, hogy az jár a fejében, hogy szeretné feleleveníteni ezt a kapcsolatot, ezeket a találkozásokat, ugyanakkor pedig fél attól is, hogy nem fog összejönni, vagy fél attól, hogy egyáltalán hogyan alakul az élet azután, ha ez mondjuk megtörténne. Itt a sorsnak a beavatkozását érzi abba, hogy most összejönne az ő terve, a gondolatai, és tulajdonképpen fél ettől. Lehetséges, hogy itt is az a fontos nála, hogy fél az ismeretlentől, fél a változástól, alapvetően fél az újtól, hogy most hogyan alakulnak a dolgok, de ezzel ő nincs egyedül, nagyon-nagyon sokan vannak, akik félnek az újtól, és én azt tapasztalom, hogy gyakran szavakban mindenki, és amikor tettekre kerül a sor, mindenki bátor, és amikor tettekre kerül a sor, akkor mindjárt van valami kifogás, amiért aztán nem kezdünk bele, például abba, hogy hát nem indulunk el, mert most esik az eső, vagy süt a nap, vagy szóval mindig van valamilyen, hát láthatólag kifogásszerű esemény, ami megakadályozza. De most akkor itt megnézem a katonatisztet. Hát, ha megtudunk arról, hogy itt ez a távolság, az mit okoz nála. Úgy látom, hogy azt mindenképpen, hogy ő sokat gondolkodik azon, hogy mi az, ami számára kellemes, lelkileg is, és nem csak a mindennapi életben, és hogy hogyan tudná ő azokat a dolgokat, amit ő valaha
igaznak hitt, vagy amit ő valaha esetleg megígért valakinek, és itt mi nem tudjuk, hogy rólad van-e szó, majd később megkérdezem azt is. Szóval, hogy az a fő gondolata ezzel kapcsolatosan, ezzel a távolsággal, hogy az milyen lelki átalakulás és változással járna. Ugye ez megint arra, amit az előbb mondtam, hogy félelmei vannak az újtól, az ismeretlentől, hogy az hogyan fog megvalósulni. Itt megint ennek az energiája van jelen, itt az ismeretlentől való félelem, és akkor itt a halálra kérnék szépen. A halál, hogyan, miért van itt. Lehetséges, hogy benne ez az érzés attól is erősödik, megváltozik, mert nagyon nagy a tűz, az, ami őt belülről mardossa, ugyanakkor ennek a tagadása az akadályként megjelenik az ő gondolataiban, viszont az érzésekben ez meg pontosan, hogy szítja ezeket az érzelmeket, és azért lehet itt, hogy itt a nagy változás áll be az ő érzelmeiben, de akkor megnézzük, hogy ehhez te hogy kapcsolódsz, hogy te lehetsz az a személy esetleg, akinek a hiánya ő benne ezeket a kétségbeejtő gondolatokat eredményezi, vagy eznek az érzelmeknek az a nagy átalakulását eredményezi, úgyhogy lássuk azt, hogy mi tudhatunk meg erről az ex-ről, hogyan gondol a nézőre, aki valaha kedves volt, remélhetőleg, vagy valószínűsíthetően kedves volt a számára. Tehát azt nézzük meg, hogy ez az ex hogyan gondol a nézőre. Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban? Mit gondol vele kapcsolatban? Lehetséges, hogy itt arról volt szó, hogy ő, mármint az ex, azt az utat választotta, hogy ti eltávolodtok egymástól, mert ő egy másik irányt gondolt, vagy a gyermek itt jelenthet azt is mellette az özvegyasszony, hogy ő egy családot választott, vagy egy olyan személyt, akivel családot alapíthat, vagy már van családja, vagy akiről úgy gondolja, hogy családja, vagy ő neki az édesanyja, akihez visszatért, de azért tért vissza hozzá, mert hogy itt neki olyan erős kapcsolódása van ehhez a személyhez, illetve ehhez a környezethez, amit akkor nem tudott maga mögött hagyni. De akkor megnézzük most, hogy az utazás arra most mit tudhatunk meg. Változott-e való mostanában ez a dolog benne? Úgy tűnik nem nagyon. Ez egyelőre kitart az eredeti elgondolása mellett, a katonatisztre is kérnék szépen. Úgy látom, hogy kitart, mert hogyha ő ugye ezt választotta, azzal a családdal, azzal a környezettel, ahol ő most van, annak ellenére, hogy nem jó ott, nem szeret ott lenni, de azt hiszem, hogy ő az előbbi kérdésnél is az mutatkozott meg, hogy ő nagyon fél a változástól, és ennek, hogy ő ott van, ennek nagyon is lehet az egyik oka az, hogy ő fél a változástól, hogy nem mer változtatni, nem tudja, fél az ismeretlentől, pontosabban nem is a változástól. Az ismeretlentől fél, nem mer egyszerűen
kezdeni egy új dologba, mert mi van akkor, ha ez akárkivel megtörténhet, mert különböző tulajdonságokkal, különböző készségekkel, képességekkel születünk. Egyiknek pontosan az a feladata azért születik, hogy ezt a nehéz változtatási képességét, vagy a nehézkességet ebben megtanulja kezelni, és egy kicsit rugalmasabb legyen, egy kicsit rugalmasabban kezelje. A mostani energiák, főleg ami most elindult a héten, és ami még a következő 7-8 évben biztosan itt lesznek velünk, azok nagyon is arra buzdítanak mindenkit, hogy ugrani kell az ismeretlenbe. Nem tudjuk, hogy hogyan, de muszáj. Ha nem ugrunk, ha nem változtatunk, ha nem csinálunk olyat, amit a szívünk súg, és azért nem csináljuk, mert félünk, hogy mi lesz a következménye, akkor majd valamilyen más módon az élet megmutatja nekünk, hogy mit kellett volna, csak az nem lesz esetleg olyan kellemes, mint ha mi magunk tesszük meg. És ez nem azt jelenti, hogy például egy ilyen változásnál, vagy ugrásnál, hogy föl kell magunk után égetni minden hidat, nem jelenti azt, hogy le kell rombolni mindent, ami eddig volt, hanem csak egyszerűen azt jelenti, hogy egy irányt kell váltani. Pont, semmi olyan nincsen benne, hogy most végletekig össze kell rúgni a port, akiket éppen otthagyni készül, vagy a munkahelyén, vagy akárhol, máshol párkapcsolatban, baráti kapcsolatban. Még akkor is, hogyha ezt úgy érzi, hogy hú, hát az lenne a jó. Nem biztos, hogy ez lenne a jó, de ez is elképzelhető, ez is benne van itt az energiákban, de úgy látom, hogy ő ezt még nem képes rá. Úgyhogy ez akár mindannyiunk életében előfordulhat a következőkben, hogy ilyen helyzetbe kerül, hogy akkor most ugorjál, nem tudod, hogy hova és miért, de menni kell, és akkor ez így félelemmel tölthet el bennünket, úgyhogy ebbe érdemes belegondolni, hogy akkor mi van ilyenkor, de megkérdezem, hogy mit jelent az özvegyasszony. Ki ez, mi ez? Ki ez, mi ez az özvegyasszony? Lehetséges, hogy egy olyan személy, akinek ő valamit megígért, és nem tudja, hogy mit csináljon ezzel az ígérettel. Fél, hogyha nem tartja be, akkor annak milyen következményei lesznek. Itt az előbb is már ez hasonlóan kijött, tehát ott is azt lehetett látni, hogy ő neki lehet, hogy azért nem mer mozdulni még, azért is nem mer mozdulni, nem csak mert, hogy az ismeretlentől fél, hanem van olyan elkötelezettsége, vagy kötelessége, amit neki fel kellene rúgnia, és akkor itt az előbb mondtam, pontosan ilyesmire gondoltam, hogy csak úgy akármit nem lehet úgy hebe-húrgyán otthagyni, mert hogy ezt mondja akár a szeretett fél, hanem azt nagyon is megfontoltan kell, mert visszaüthet, hogyha nem a megfelelő módon intézzük ezt, és ezt tulajdonképpen mindenki maga érzi. És ezt itt ebben az esetben ez az ex is olyan, hogy láthatóan rengeteget töpreng rajta, hogy mi lenne a helyes, mi lenne a jó. Amikor viszont már ha nézi ilyen személy, aki most ezt a videót, aki ilyen helyzetben van, de amikor már úgymond látható kárt okozunk a másiknak, akit mondjuk, aki itt az ígéretével visszatart, és hát olyan a 3-as kapcsolatoknál szokott kijönni néha olyan, hogy nagyon eldurvul a helyzet, mind vita, veszekedés szintjén, mind bármilyen más szinten, akkor azért ott már nem nagyon kellene gondolkodni, mert
annak ott sokkal nagyobb a veszélye, hogy nagyobb kárt okoz, mint hogyha elmegy. De megnézzük még, hogy mit jelent a hamisság. Hát igen, itt amit az előbb mondtam, tehát itt azért lehet, hogy ilyen túlzott ragaszkodás a komfortzónához, a megszokáshoz, olyan érzések, gondolatok, olyan hitrendszerek, amelyek úgymond megtiltják neki azt, hogy ilyen újszerű gondolatai legyenek, mint hogy ő változtasson azon a helyzeten, tehát hogy például egy 50-es évek vagy 40-es években ilyen gondolat lehetett az, hogy valaki elválik. Tehát ez ennyire újszerű gondolatot érzékelnek itt, hogy ő neki esetleg olyan a környezete, a családja, hogy ott még soha senki nem vált el, vagy nagyon-nagyon nem szoktak, inkább végig szenvedik az életet, és akkor ennek az, hogy ő mégis ilyesmivel gondolkodik, az annyira idegen és annyira újszerű abban a családban, hogy egyelőre elképzelni sem tudja, hogy ezt hogyan fogadnák el. De itt megint azt javaslom, ha valaki van ilyenben, hogy azt mérlegelje, hogy egyébként, ha nem teszi meg, akkor kinek mit okoz. Mert ott, ha vannak gyerekek, bármennyire is úgy tűnik, hogy a gyerekek mondjuk nem részesei a veszekedésnek például, mert úgy intézik, azért azt érzik. Nagyon érzik, és viszik magukkal tovább, és vannak olyan ügyfeleim, akik pontosan ilyenek miatt élik meg most rosszul a párkapcsolatukat, mert ilyenben nőttek fel, és én ugyanezt tudom mondani magamról, tehát, hogy én is annak idején gyerekként én ezt így elhatároztam, hogy akkor én biztosan elválok, tehát ezt én így nem. És szerintem mások is hasonlóan gondolkodnak, és nem biztos, hogy egyik vagy másik, tehát teljesen helyzetfüggő az, hogy melyik a jó döntés, de nem ördögtől való ez a gondolat sem, hogy akkor új helyzetet kell teremteni, és valamikor ez kifejezetten ez a gyermekek érdeke. És akkor megnézzük, hogy ez az ex a néző iránt mit érez, mert azt láttuk, hogy sok problémát vet fel, hogyha rád gondol benne, de megnézzük, hogy milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatban. Mit érez iránta? Erre kérek. Erre kérünk, hogy mit érez az ex a néző iránt. Érdekes gondolatai vannak, vagy érzései vannak veled kapcsolatban, tehát elsőre kijön, hogy távolság van köztetek, és akkor megint jön, hogy azért, mert ott a család, most ez lehet, hogy az ő gyereke, az ő családja, vagy a szülői család, tehát valamiféle olyan kapcsolat, amelyik őt úgymond hát oda köti, ahol van, és még az anyagiak is oda kötik. Tehát, hogy itt az elsőben ott van az érzéseknél, hogy távol vagytok egymástól, és a többi pedig a magyarázkodás. És lássuk a katonatisztre, mit tudhatunk meg, miért ez a magyarázkodás. Azért mondja ő, mert hogy ott van az ígérete, ami közétek áll, tudja, hogy téged ez elszomorít, a jelenlegi helyzet, tudja, hogy ettől nem vagy boldog, de ő neki még azt a maga, szerintem ő saját maga által állított mércét, azt még meg kell ugrania, azt még meg kell találni rá a megoldást, azt
azt még valamit csinálnia kell vele, és most itt a gyermekre kérek szépen, gyermekkel kapcsolatosan, mert ezt éreztem, hogy itt bizony ez volt, igen. Ezért kértem a gyermekre, mert éreztem, hogy itt nem csak arról van szó, hogy ott van az a család, hanem itt arról is van szó, hogy a távolság van köztetek, de ő szeretne egy új kezdetet, egy új életszakaszt indítani, ahol az érzések dominálnak veled, és mély lelki kapcsolódást szeretne, és az érzéseiben ez határozottan megjelenik. Mint ahogy mondtam, azért ott van még az aggályok, azok a nehezített körülmények, amelyek miatt ezt most pillanatnyilag nem oldhatom meg, de az érzéseiben mindenképpen ott van az, hogy egy új, szeretetteljes lelki kapcsolatot szeretne veled indítani, vagy kezdeni, vagy újra kezdeni, és akkor itt most a pénzre kérnék szépen. Itt nekem, amikor ezt raktam, az jött közben, hogy túlzottan nagy jelentőséget tulajdonítunk annak a pénznek, hogy arra szükség van a kapcsolathoz. Lehet, hogy ő is ebben a helyzetben van, hogy ő a veled való kapcsolatát, ami ott az előbb gyönyörűen kijött, azt úgy tudja csak elképzelni, hogyha a pénzügyek rendeződnek. És nekem az jön ebből igazából, hogy csináltam egy videót a valamelyik nap, és akkor abban is benne volt, azt hiszem, hogy a szerelem mindent legyőz, illetve a hit. Az a hit, hogy mi ketten megoldjuk az anyagi problémákat is, és tudunk úgy kérni a másik számára, és itt nagyon fontos, hogy nem magunknak, hanem a másik számára, mert a szeretet az arról szól, hogy a másikat boldoggá akarom tenni, és tudunk úgy a másiknak kérni, hogy abból mind a ketten jól járunk, és akár így anyagilag is, és én nekem legalábbis, amikor az én teremtéseim, az én manifestációim teljesültek, akkor én mindig a társamnak kértem azt, hogy ő neki a kívánsága teljesüljön, hogy legyen meg a pozíciója, amit akart, legyen meg az autója, amit akart, szóval mindig valami más, de abból persze, mivel aztán mi együtt voltunk, ezért nekem is volt kvázi idézőjelesen haszon, tehát erre gondolok, hogy itt ha mind a ketten elhiszik, hogyha egymásnak kívánnak igazán jót, akkor azt meghallgatják az égiek, és akkor abból hoznak ki valamit. De ha ez így, akkor nem nagyon megy, hogyha ott vannak a negatív energiák, mert meg az ellentmondások, meg a hitetlenségek, ennek nagyon mély hittel kell megtelítődni, és ne legyenek kétségek abban, hogy ez így teljesül. Tehát, hogy elmondani neki, hogy úgy lesz, meg lesz, ne féljél, és akkor ez így tényleg szokott teljesülni, és nem csak nálam, hanem másnál is láttam már, de ez azért kell hozzá, hogy elhiggyük mi magunk, hogy ennek van esélye. Ő még nem tart itt. Nem tart itt, mert a múltban rossz tapasztalatai voltak ezzel, és emiatt félelmek vannak benne, de hogyha közeledik hozzád, akkor esetleg ezen érdemes elgondolkodni, hogy ezek hogyan akadályok, vagy milyen akadályok lehettek, és hogy mit jelent, illetve, hogy most pénz miatt benne ragadok-e egy szörnyű kapcsolatban, ez megint egy másik kérdés,
amin érdemes elgondolkodnia mindenkinek, hogy csak a vagyon és azt mondja, most mit osztozunk meg, mit nem. Szóval itt azt látom, hogy ezek ilyen megint megfontolandó kérdéseket vetnek fel, de ez gyönyörű. Gyönyörűen érzései vannak, úgyhogy meglátjuk, hogy hogyan alakulnak a következő 1-2 hétben a dolgok az ő életében, mire lehet számítani ettől az ex-től, a néző mire számíthat ettől az ex-től a következő 1-2 hétben, fog-e közeledni, találkozás vagy beszélgetés lesz-e, erre kérdezünk most rá, hogy mire lehet számítani, a néző mire számíthat ettől az ex-től a következő 1-2 hétben, erre kérünk most lapot. Üzenetet. Hát elsőre mindjárt az jött ki, hogy ezt majd a föntiek eldöntik, de aztán a következő kártyák azt mutatják, hogy azért nektek is van benne szerepetek, vagy lehet benne szerepetek, méghozzá úgy, hogy hinni, és tudni kell azt, hogy itt rendbe jönnek a dolgok, hogy háttérbe szorulnak, illetve meg is szűnhetnek azok a viták, vagy vitás kérdések, amelyek korábban a távolságot, a különlétet létrehozták, és ezt esetleg célszerű is megbeszélni. Középpontban ott van az üzenetlapja, úgyhogy a beszélgetésnek nagy valószínűsége van, hogy lesz kommunikáció, hogy lesz minden, amire vágyhatsz, de találkozást egyenlőre nem látok, úgyhogy most a kommunikációra, tehát az üzenetre kérek, hogy mit jelent ez itt, mire számíthat a néző a következő 1-2 hétben. Hát ez alapján azt mondanám, hogy találkozásra annyira ne számítsatok, mert itt nem az irány, de akkor még a tolvajra is kérek. Megint kijön, hogy a család az probléma, az anyagiak a probléma, ami őt megakadályozhatja abban, hogy jöjjön, és a reményre is kérek. Az látszik, hogy egyre erősebb benne a hiányérzet, ami a legelső kérdésnél kezdtünk ezzel, tehát hogy a nagy hiányérzetet mutattak ott a lapok, és most is az látszik, hogy ez egyre erősödik, fokozódik benne, de mint ahogy mondtam, itt azért a döntés az égiek kezében van, és az attól függ, hogy mi hogyan éljük meg a mindennapokat, tehát hogy ő hogyan oldja meg az ő feladatait, amit az előbb is mondtam például, hogy ragaszkodik-e még ehhez a pénzhez, meg az egyéb dolgokhoz, vagy ragaszkodik-e bizonyos elvekhez, ez mindenkinél más lehet, hogy ki mihez ragaszkodik olyan nagyon, és mi az, amit esetleg már el kellene engedni, vagy amin nagyon változtatni kellene, ugye az is kijött ott az elején, hogy kellene változtatnia, hogy ő ezt mennyire képes ezt úgy megtenni, és ennek függvényében jöhet majd a későbbiekben a találkozás. Egyelőre csak a kommunikációnak a lehetőségét mutatják, ami a következő 1-2 hetes időszakot illeti,
Ez nem mindenkit érint, nem mindenkinél lehetséges. Ahol egyébként nagyon nem erről volt szó, hogy biztos vagy abban, hogy az ő érzéseiben, vagy hogy ő tutira voltak ilyen jellegű érzései, ott nagyobb eséllyel mondhatod azt, hogy ez a te üzeneted. Ha viszont nem ilyen megnyilvánulásai voltak, akkor viszont hát azért fenntartással hallgassátok meg ezeket az információkat, mert akkor főleg ne is éljétek bele magatokat, mert nem valószínű, hogy nektek szól. De köszönöm szépen, ennek ellenére, hogy itt vagytok és megnézitek. Köszönöm, ha megírjátok a kommentben az, hogy mit gondoltok, illetve, hogy mennyire vagytok ti rugalmasak és változtatásra készek, hogy mennyire tudtok az élet fordulásaihoz alkalmazkodni, vagy mennyire ragaszkodtok a dolgaitokhoz, vagy a régi hagyományokhoz. Belekezdetek-e egyáltalán az önmunkába? Igazán őszintén megvizsgálni, hogy most akkor miért történik ez velem, miért így történik, miért van külön ez az ember, és mit kellene ebből megtanulni. Ezeket a kérdéseket felteszitek-e egyáltalán magatoknak, vagy feltettétek-e már korábban is, és hogy milyen választ kaptatok, vagy hogy például ezzel kapcsolatosan van-e valami kérdésetek, hogy lehet ezt jobban csinálni, vagy másképp, szóval ezt is nyugodtan megírhatjátok a kommentbe, és akkor igyekszem rá válaszolni. De köszönöm a lájkot és a feliratkozást is mindannyiótoknak, és a leírásban pedig megtaláljátok az elérhetőséget. Lehet ilyen videót is kérni személyre szólóan, de egyéni konzultációt is lehet kérni a karmikus, tehát a generációs, az ősök vonalán lévő oldást is lehet kérni, úgyhogy az is ott van a leírásban, és mindenki meg tudja nézni. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és megnézitek, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!